Még a 68-as utat is elfoglalták félig a tűzoltók a Városi Könyvtárnál tartott helyismereti gyakorlatuk során. A lánglovagoknak az éves továbbképzési tervükben szerepelnek azok az intézmények, épületek, melyeknél különféle feladatokat végeznek annak érdekében, hogy jobban megismerjék a hely adottságait. A könyvtár ugyan régi épületnek számít, azonban mivel a tűzoltók állománya nagyrészt fiatalokból áll, a vezetők úgy döntöttek, a könyvtár jó gyakorlati hely lesz az újoncok számára. Először egy bejáráson ismerkedtek meg a lánglovagok az intézménnyel, akik ilyenkor olyan dolgokra figyelnek, mint például hol van a tűzvédelmi főkapcsoló, a közművek, kit kell értesíteni, hány dolgozó van és hogy tűzoltókészülékek vannak-e az épületben. Arra is figyelniük kell a tűzoltóknak, gépjárműveikkel hogyan tudják megközelíteni a könyvtárat. S mivel a főút mellett van az épület, ebben az esetben a társszerveket is be kellett vonniuk, hiszen a rendőrség munkatársai biztosították a félpályás útlezárást. A könyvtár munkatársa, amint észlelte a füstöt, hívta a 105-ös segélyhívót. Ez a hívás a kaposvári tűzoltóságra futott be, így az atádiak már is 2 perces késéssel tudtak elindulni a helyszínre. Ezért is javasolják a lánglovagok. A lakosság szükség esetén inkább tárcsázza a 351-033-as telefonszámot. Ez a hívás egyből a nagyatádi állomásra érkezik be, így már is jó pár perccel korábban tudnak vonulni a tűzhöz a hatóság munkatársai. A szituációs gyakorlatot követően közösen értékelték ki munkájukat a tűzoltók, akik idén még számíthatnak hasonló helyismereti gyakorlatra.